Ez nem fair. Ez így nem Jó, fair. jó, nyugi. Most én elmegyek innen, mert nem érzem jól magam. Gyere, menjünk. Ja. Gyerünk. Mi történt? Nem tudom, egy pillanatra elszégyeltem magam. Olyan érzésem van, mintha néznem valaki. Igen, igazad van. Keressünk egy másik helyet, rendben? Jól van. Mi történt? Valami gond van? Nem, csak azt hiszem, elfelejtettem valamit. Nem is tudom. Mit? Nem is tudom. Elmegyünk. Miért megyünk Igen, el? azért szeretnék elmenni egy másik helyre, mert túl sok itt az ember, és valahogy zavar ez az épület is. Hogyne, mert egy másik társadalmi osztályhoz tartozunk, mert mások vagyunk, és egyszerűbbek. Az életvitelünk is egyszerűbb, hogy nincs igazam. Van egy ötletem. Mi? Találkozzunk egy óra múlva a Csókok utcájánál, van egy edzőterem. Nem, ott nem. Ismered a helyet? Nem, vagyis de. Jól van, akkor ott találkozzunk. Nem, de! jó. Sikerült végre ezt is megbeszélni, nagyszerű. Találkozzunk egy óra múlva, egy szót se többet semmiről. Na, ciao. Ne beszélj így, már bocsánatot kértem. Bocsánatot kértél? Azt hiszed, egy bocsánatkéréssel el van intézve? Hát nem fogod fel, hogy a kis ártatlan füllentésed miatt lecsuktak minket? Ugrott az üzletünk, megértetted? Ugrott! De hogy is értetnéd meg 15 évesen, úristen? Képzeld, hogy megértem, fiatal vagyok, de nem hülye. Menj el! Menj el! Van egy csomó elintézni valóm, úgyhogy légy szíves, hagyj békén. Nem, nincs bezárva, csak egy csomó mindent átalakítunk odabent. Ennyi az egész, pár nap múlva nyitunk, komolyan. Néhány nap. Látod, ez az egész miattad történt, felfogtad, édes? Jól van, hagyd már abba, a törvény előtt ártatlan vagy, én hibáztam. Elég volt, mindannyian követünk el hibákat, de ami engem zavar az, hogy hazudtál nekem. De nem csak nekem, hanem mindenkinek, sőt, mindannyiunkat bolondnak néztél. Soha többé nem akarlak látni. Tűnj el! Várj, Franco. Kérlek, adj még egy esélyt, jó? Nézd, én már elmúltam 15 éves, nincs kedvem szórakozni. Sajnálom. Menj el! Menj már el! Greta, kérlek segíts! Nézd meg, itt hagytak egyedül, és én meg nem bírok felállni! Az ember! Először ide jönnek szapparozni, utána meg ötlegetni! Csacska angyal. Mi ez a disznó itt, ha? Óvatosan, vigyázz, mert csúszik, nehogy elessél itt nekem! Nem fél, Greta, vigyázok, nem fogok elcsúszni, de akkor is mi ez a disznól? Ráadásul a szobám ajtaja előtt. Greta már éppen eleget táncolt az idegeimen, és ha nem lesz vége, elutazom Kínába. És nem... Miért kellett hazudnia nekem? Most mondd meg, miért csapod be ilyen csúnyán? Amikor én mindig mellette álltam, támogattam, miért teszi ezt velem? Lassan azt kell hinnem, hogy szenvedésre vagyok ítélve. Már régóta sejtettem, hogy csapja a szeret a testvéremnek. Eddig elnéztem. Delfina, kérlek, ezt nem tűrheted, ez szörnyen megalázó. Tudod, mit fogunk tenni? Lelepezzük Maxot, ez a megoldás, ennyi? Igen, nem! De miért, hogy nem? Miért nem, Delfina? Nem lehet vele beszélni. Utálja, ha korlátozni próbálják a szabadságában. A végén még elhagy, és azt nem élem túl, érted? Pedig az lesz a legjobb, ha beszélünk. Nem, valószínű, hogy igazad van, de hallgass végig, Segundo. Azért találtam ki, hogy a barátnőd akar lenni, mert azt hittem, hogy ha ezt megtudja, eltávolodik tőle, érted? De nem ez történt. Most a legszívesebben meghalljuk. Figyelj ide. Belőle mindent kinézek, de mit várhatok Flórtól? Tőle? Ugyan már megjátsza a szentet is, amikor nem figyelsz. Oda! Nem tudom. Nem lehet, hogy ez összefügg a memóriájával? Hazugság az egész. Nehogy elhitt egyetlen szavát is. Állandóan szerepeket játszik, megjátsza a jó lelkűt, a gyerek szeretőt, a kis aranyosat. Aztán a végén kiderül, hogy egy pervers, hideg, számító kis dög. Igenis, pervers, hideg, számító kis dög. Főleg velem szemben. Hidd el. Mondjuk jó, veled szemben el tudom képzelni, hogy nem ilyen, biztos kedves, rendes, szeretnivaló, de velem szemben aljas, élvezi a szenvedést okoz nekem, és ha elmarhatja tőlem a szerelmemet. Beszélek Maxszal. Nem! De hát miért nem, Delfina? Nem, nagyon kérlek. Azért, mert akkor el fog hagyni, már így is elvesztettem a méltóságomat. Rendben van, Delfina, ha ennyire nem akarod, nem fogok róla fájdalom. beszélni, de nem fogom eltűrni, hogy továbbra is így kihasználja Florenciát. Florenciát? Na jó, igazad van. Gyűlölöm, mindegyiket gyűlölöm. Képzeld csak, gyermekem, ez a büdös kongol átvert engem, de nem tudja, hogy azt senki sem teheti meg Valele Torres Oviedoval Szent Ilyen özvegyével, senki soha! Na jó, egy alkalommal, amikor még fiatal voltam és védtelen, másodszor meg... De hát kit érdekel ez most már? Hallani fog még rólam a kaszos büdös disznaja! Na de majd én megmutatom neki! Anya! Tessék! Max megint hazudott nekem, amikor teheti meg csak Florral. Képzeld, nem utazott el sehová. Veszítettünk. Hogy én?
Még csak felmostam egy kis koszt, kérem. Napok óta nem fürdött, olyan koszos, büdös, mint egy kis szóval malac. ezért volt olyan förtelmes körészagod, értem? Már felfostam. Te is ellenem fordultál ahelyett, hogy megértés tanúsítanál. Hagyd abba, légy szíves, nekem ez már... Gréca, ez rosszabb, mint a jégpálya, nem bírok felállni. Ha ez jégpálya, legyen az úrfi korcsolya művész, úgyis mindent tud, ne buktácsoljon itt össze-vissza, végül is ez csak egy szapparos folyosó. Na jó, végül is ez bárkivel előfordulhat, ezért kell ilyen gumistalpú zoknit húzni, fő az elővigyázatosság. Mi lenne, ha magamra hagynátok, ha már nem segítetek, nem kell a közönség. Látod, Martin, mit keresel a földön? Mi történt veled? Gréca meg most a bűzlet, mint a görény elviselhetetlen volt. Elegem van, torkig vagyok, mindenki menjen innen a pokolba. Na hát, Martin, mi ez a viselkedés? Csak oda, tessék türelemmel lenni egy tisztességes asszonnyal szemben. Már is menjen fürdeni, és utána rendbe kell kedni a szobáját. Nem mondjak valamit, torkig vagyok a fürdőig, de Gréca. Van egy ötletem, Gréca, adjunk el még egy pár üveg savanyú káposztát, az emberek keresik. Menjetek csak, én majd segítek Martinnak. Ha végzett a fürdéssel, leöntöm öblítőbe, majd illatozni fog. Nem azért mondom, gyermekem, de szerintem a gróf most túl messzire ment. Csak hogy én nem fogom ilyen könnyen kiengedni a markomból, Alici. Mi történt veled, Malalétán? Úgy hagytad el a házat, mint valami menekülő patkány. Ezt követően pontosan 2 órát és 12 percet ücsörögtél egy bárban. Halljam, kire várt az én kis feleségem először? Kire várt az én kis feleségem másodszor? Kire várt az én kis feleségem harmadszor? Volt. Csak nem azt akarod mondani, hogy követtél. Természetesen. Illetve nem, dehogy. Nem kicsim. Te kis bolond, te... Jól figyelj rám, Malalétán. Ha az jár a fejedben, hogy elhagysz, figyelmeztes, jó? Hogy legyen időm idejében elküldeni titeket a börtönbe. Téged, a kis bestia lányodat, meg azt a cselszövő csaló tolvajt. Nálak megcsalni szeretném, hogyan? Hiszen szeretlek. Valóban? Nálak nem igaz, hogy nem érted. Hagyd abba, de más. De hiszen így van. Megőrülök ezért az öregedő bestiáért, szerelmem. Adjátok már abba ezt a romantikát, undorítóak vagytok. Foglalkozz egy kicsit a hajammal. Ja. Figyelj már egy kicsit az én gondjaimra is, anya, nagyon kérlek, nem bírod felfogni? Azonnal le kell állítanunk ezt a kis szemtelen dögöt. Azt mondtam neki, hogy ha tovább legyeskedik Max körül, valami baj éri a kölyköket, de mi? Ez nem nagy ügy. Nos, mi lenne, hogyha a kölykök összeszednének valami igen komoly betegséget? Például megfertőződnének egy szörnyűséges, végzetes tüneteket okozó vírussal. Nagyon nehezemre esik elismerni, de most az idiótának igaza van. El tudod hozni a legszörnyűbb vírust a házba? Természetesen, kis boszorkány, nyugi. Malalétán? Te bolond. Ez az. Minden jót, szerelmem. Ez a vírus dolog nem tűnik rossznak, gyermekem, de azt hiszem, hogy nem elég. Nem. Nem. Tekintve, hogy Max nem is sejti, hogy te tudod, hogy ő itt van. Jázd meg, hogy önzetlen vagy, gondoskodó, aranyos anyuka, aki szereti a kölyköket, kedves és vigyáz rájuk. Jó, de hogy játsszam meg, ha elvileg nem lenne szabad tudnom, hogy ő is itt van. Tapadj rá a kócosra, nincs ennél egyszerűbb stratégia, így Max is látni fog, ebben biztos lehetsz. Szolgálók! Itt vagytok, nézd ide! Ja, a fenét érdekel a körmöt, tűnj már el. Nézd! Ó, szegény körmöcske, szegény kezecske, nézzük csak, ez elment vadászni, ez meglőtte, ez megsütötte, és ez az iciri-piciri. Milyen borzalmas érzés örökvesztesnek lenni, nem? Különleges ételek Szenyora Malalának. Különleges ételek az 1-es számú bérlőnek. Különleges étel a 2-es számú bérlőnek is, meg a 3-as számúnak is. Tele van a hócipőm a bérlőkkel. Vigadjon már le, Evaristo. Elfelejtette, hogy miért kell ezt tennünk, mert szükségünk van a pénzre, és ezek az emberek egy vagyont fizettek a különleges szolgáltatásért. De ha a gazdám visszaszerzi a vagyonát, na akkor aztán... Ha visszaszerzi, mert nekem a pénz olyan, mint valami szellem. Láthatatlan, légnemű, nagy semmi. Beszélhetnék veled? Hogy most? Igen, 4 szemközt. Hallgatom, de a munkát nem hagyhatom abba. Igen. Maxról akarok beszélni. Hogy felejtsük már el azt a fickót, különben is elutazott, nem ismerem, nem tudom, mit akar, Nem, nincs fejezd be, ne hazudj nekem, légy szíves, és ne játsz meg magad. Mit játszok meg? Nem hazudok. Nem, kivel voltál a kertben? Meglátott? Hát, a szerelővel. Julio Manzanares a neve, vízvezetékszerelő. A vízvezetékszerelő? Miket beszélsz itt össze-vissza? Azt akarod mondani, hogy a vízszerelővel flörtöltél? Tessék! Ne hazudj nekem, jó, ne hazudj! Nem hazudok! De igen, hazudsz! Esküszöm anyámra, az összes angyalra, meg tündérre, hogy nem hazudok! Jól van, megadnád annak a szerelőnek a számát, mert szeretnék új csapokat felszereltetni. Nem tudom a számát, különben is rendkívül elfoglalt, de nem sokára ott lesz az edzőteremnél. Köszönöm. Nincs mit. És mit akart itt ez a bajkeverő? A bajkeverőkről jut eszembe. Mi lenne, ha inkább a maga dolgával törődne? Ha!
Telefonálnom kell, ezt fejezze be, legyen szíves. És hol Felhívom a Robertitát. kötényem? Anélkül semmit? Halló? Robertita, édes csillagom, hogy vagy? Flor, te vagy az? Jól el vagyok az anyukámmal, de hiányoztok. Ó, te is hiányzol nekünk, és finom ételeket eszel, nőttél? Igen, és boldog vagyok. És mondd csak, Delfina még ott van? Igen, sajnos igen. Ráadásul úgy tűnik, hogy feleségül megy Maxhoz. Ahhoz a Maxhoz. És köztetek mi van? Mi lenne, semmi, nem is érdekel. Ugyan már, Flor. Azt hittem, abba hagytad ezt a színjátékot, főként, hogy tudod, mennyire szeret. Hogy? Mi az, hogy szeret? Figyelj, ha engem akarsz hülyének Flor, haló? Figyelmeztettelek, igaz? Ne akart, hogy a kölyköknek véletlenül valami bajuk essen. Gondolkodj. Mi közöm nekem ahhoz, hogy véletlenül bajuk esik? Az Uruguay vízszerelő! Megállj csak, te szemtelen kongói fekete ember, ott hagytál, majdnem kicsiráztam azon a széken. Ezt nem tudom olyan könnyen elfelejteni neked. Ne aggódj, kicsikém, ne aggódj, mert anyuci megtart téged. Nem, köszönöm, már megyek is. Hová sietsz? Nem mész sehová, nem mész te sehová, segítek édesapám. Jaj! Ó, milyen aranyos. Na, te kokói. Mit keres itt a bimboszorka? Jaj, Florcita, annyi minden történt mostanában. Csak most az egyszer ne hagyd cserben, kérlek, ne hagyd cserben. Segundo, mit keresel itt? Szóval elutaztál ide, Krikoragába? Vagy éppen vízszerelő vagy? Te gazember, te! Pillanat, honnan veszed ezt a sok sületlenséget? Hallottam. És azt is hallottam, hogy nagyon rondán bánsz Delfinával. És ő bírja, hagyja, hogy az önbecsülésébe gászolj. Mégis miről beszélsz, Segundo? Tudja, hogy megcsalod Florenciával. Semmi között hozzá. De van közöm hozzá. Mert egyszerre alázol meg két nőt, akik szeretnek és nem érdemlik meg ezt a bánásmódot. Légy szíves, ne avatkozz bele, ez az én dolgom. Nem, te ne avatkozz bele Florencia életébe. Mert most van esélye rá, hogy megtalálja a tiszta és őszinte szerelmet. Hagyd békén. Tőlem tud meg, harcolni fogok érte. Tudom, hogy miért csinálok, csak időre van szükségem, úgyhogy kérlek, menj el. Le foglak leplezni. Te akarsz engem leleplezni? Igen, leleplezni, csaló. Engem, esetleg én téged. Mi történt? Milyen leleplezésről volt szó? Kitállalok neked. Segundo, kérlek, légy úriember, szeretném, ha tőlem tudnál megrendelni. Igen, mit akarsz elmondani? Hogy magunkra hagynál egy percre? Jól van, de mindent elmondasz. Te meg hallgass végig. Mit akarsz elmondani? Nem értem. Hogy hazudtam neked. Hazudtál? Ezzel az ártatlan uruguayi vízvezeték szerelő arccal képes voltál? Igen. Miben hazudtál? Nem vagyok regisztrált vízszerelő, Flor. Értem. Ezért bántak veled olyan csúnyán, ne izgass magad. Nekem sincs babysitter diplomám, mégis jól végzem a munkámat. Igen, de másról van szó. Miről? Mi történt? Hazudtál? Nem is tetszem neked? Ebben hazudtál? Nem. Hogy gondolhatsz ilyet? Te vagy a legszebb, akit életemben megismertem. De én nem vagyok szegény, hanem gazdag arisztokrata vagyok. De most szegény vagyok, ezért kell vízvezetékszerelőként dolgoznom, noha az úgynevezett felső 10 000-hez tartozom. Ez minden? Igen, és szeretnélek meghívni egy nagyon gazdag barátom jachtjára. Gyakorlatilag ő maradt az egyetlen gazdag barátom. Ez minden? Ezt akartad elmondani? Nem, ennél jóval több van, de nem tudom. Nem számít, hogy mit nem tudsz. Mondd el az igazat, és túl vagy rajta. Hát, jól van. Nos... Igen? Tudod, én ismerem Maxot. Nagyon jól ismerem. Maxot? És végül a zsaruk elengedtek. Mert már nem bírták idegekkel Flor ordibálását, így történt, ugye? Igen, attól tartok, ez volt a fő ok. Olyan rettenetesen hiányzik nekem. Meg az unokatesóim is.
De egyelőre nem kereshetem fel őket, még csak nem is mutatkozhatok ott. Mi van? Mi történt veled? Nem lehet igaz! Bögd már ki, hogy mi történt. Semmi, nincs víz! Hozzányúltál valamihez, Olivia? Nem, itt tücsörgök, veled beszélgetek, nem csináltam semmit. Elkapom azt, aki elzárta a vizet. Nem hiszem el, hogy milyen rohadt hideg van ebben a szobában, a fele ennél. Facsi, nem maradhatsz itt egyszer törülközőben. Nem sokára kinyitják, ugye? Nem, ezek nem olyanok. Ha elveszik, akkor hosszú időre elveszik, úgyhogy magamra kapok valamit és átugrom a konditerembe fürödni, azt hiszem kénytelen vagyok. Igyekezz, nem maradhatsz itt így a fejeden 1 liter samponnal. Még hogy 1 liter, legalább egy vödör, Oli, legalább egy vödör! Igen, elég sokszor találkoztam vele, együtt golfoztunk, meg rögbiztünk, jártunk Európában, sok barátok közös programunk volt, hogyne? Megbeszéltétek egymással a kis titkaitokat? Igen, minden, szinte minden gondolatát ismered, még azt is elmesélte, hogy őrülten szerelmes volt beléd, hogy úgy szeretett téged, mint egyetlen más nőt sem az életében. Tehát Robinak is igaza volt. Akkor tényleg volt köztünk valami? Igen, és Max akkor volt a legboldogabb. Még hogy akkor volt a legboldogabb, hiszen az ember egy gazember, megkérte a testvérem kezét, közben flörtölt a bérlőkkel, és állítólag nekem is csapta a szeret. Nem csoda, hogy Delfina annyira dühös. Gondoltam, jobb lesz, ha elmondom, mielőtt kimegyünk a jachtjára, nem? Emlékszem még, ugye? 4-es Dolkolivhoz kikötő. Nem, én inkább nem mennék. Vigyáznom kell a gyerekekre, ki sem látom a munkából. Csak egy kis hajókázásról van szó, néhány óra az egész, és ha van kedved, nyugodtan hozd magaddal a gyerekeket. És ne haragudj, hogy hazudtam neked. Nem, semmi gond. Semmi gond. Na jó, de csak egy kis hajókázás, jó? Ilyen pici. Rendben, viszlát, Nemo kapitány. Ciao. Anyuci, képzeld, tényleg bezárták a konditermet. Igen, szegény gyerekek, most tényleg hibáztak, de legalább megpróbáltak valami hasznosat tenni. Miért kérdezed, hogy lennék már Max-szal? De hát tudod, hogy elutazott, egyedül vagyok, anya. Honnan tudjam, hol van Florencián? Elég nevetséges, anya. Nem, a bérlőket csak bízd rám. Nem, inkább majd én, Florencia nem alkalmas rá. Hogy lehetsz ilyen rossz indulatú? Igen, képzeld, nagyon is jól tudom, hogy történt valami Max és Florencia között. De kit érdekel? Megkérte a kezemet, nyilván azért, mert szeret. Őszintén engem szeret. Na jó, tudod mit, anyuci? Most hazamegyek. Most, hogy Maxról beszéltünk, megfájdult a fejem. Annyira hiányzik, hogy néha úgy érzem, beleőrülök, igen. Hazamegyek, hogy legalább lássam a szobáját, hogy a tárgyai közelében lehessek. Jól van, anyuci. Szeretlek. Megyek is. Jó, csak ne hiányozna nekem ennyire, Max. Ciao, anyuci. Miért nem írsz nekem, te drága, csinos fekete ember? Hol vagy, édesem? Miért hagysz magamra, amikor annyira vágyom? Mindegy, nem zavarom, nem tudtam, hogy itt van már, itt sem vagyok. Ne, egy pillanat, gyermekem, várj csak. Mi lenne, ha beszélgetnénk, egy kicsit megismernénk egymást? Kitaláltam egy jó játékot a szavakkal, mondd csak nem akarod, hogy megtanítsalak rá? Nem, ma van a nagybátyám szülinapja, mennem kell. Nem, édesem, figyelj. Pablito bevert egy szöget, lássuk, kitalálod, de hogy hova. Szóval barátod keresel, mi? Te minden hájjal megkent. A csinos fickónak? Hé, mit keresel a testvéred szobájában? Csak megcsináltam a számítógépes házi feladatomat, azért még mindig jobb vagyok, mint az a görészagú Martin, nem? Jaj, gyermekem! Mondd csak, miért nem veszel egy szappant, vagy valami tusfürdőt a kezedbe, és mosod meg magad alaposan? Zag. Jaj, Gréta, szállj már le rólam, légy szíves. Miért nem törődsz a saját dolgaiddal? Azért, mert ez a disznóház az én felelősségem, érted, kicsikém? A Herr Gráf azt mondta, hogy legyek nagyon szigorú és kemény. Miket beszélsz? Maxnak nem lenne semmi kifogása ezzel ellen, úgyhogy hallgass és hagyjál engem végre békén. De Martinuccio. Nem érted, hogy nem bírom elviselni a hülyeségeidet? Végezd a dolgod és kész. Grétával, te majom? Fogd be a szád és kopj le. Ne törődj vele, hadd följön a saját levében. Gyerekek! Gyerünk! Merre vagytok? Tomás, Martin! Van egy meglepetésem számotokra. Hajókázni megyünk a vízterelővel. Megtudhatnám, miért ordibál, szenyorita, valami különleges ételre vágyik? Nem, most nem vágyom semmire, képzelje, csak hajókázni megyek a vízterelővel, meg a gyerekekkel. Hát ez nagyszerű! Mondja csak, megtudhatnám, ki ez a hajóval rendelkező titokzatos úr, és hogy mi a pontos úti cél? Ne üsse bele az orrát a dolgaimba, a gazdája piszkos trükkjeivel törődjön. Éppen ezért kérdezem, mondja meg a titokzatos
barátjának, hogy legyen óvatos, jól gondolja meg, hová viszi, és hogy mennyi időre. Adja át neki az üzenetet! Ki maga, hogy üzeneteket küldözget neki? Senki. Hát akkor... De csak mondja meg neki. Gyerekek! Meddig várjak Florisita, még? édesem, na hát milyen gyönyörű színösszállítás. Találkoztál Max-szal? Nem találkoztam vele, nem ismerem. Fogalmam sincs, hogy ki az az űrge. Ne nézz engem hülyének, jó? Halljuk, hol van. Erre tetted a szoknyád alá? Képzeled, hogy olyan kis könnyűvérű nőcske vagyok, mint te. Ugyan, édesem, ne add itt nekem az álszentet, légy szíves. Ismerem én az olyanokat, mint te. Ti vagytok a legmocskosabb megtépjem a rőzsédet, azt adja neked az Isten, na ki vele, hol van Max? Mondd meg, hol van Max, te kis szajha! Hé! Tessék, Fácsán, mi történt? Mi van a hajaddal? Semmi, ez csak sampon. Volt egy kis balesetem otthon. Te nem is tudsz róla, találkoztam a feketével. Ő mondta, hogy te... Nem mindegy. Figyelj, nincs vizem, lezuhanyozok, ha nem zavar. Nyitva hagytam az ajtót. Jó, menj csak. Hé, mi van itt ma? Téged kerestek, gyere csak ide! Hová rejtetted el a lányomat? Ha még egyszer szajhának hívsz, életed hátralévő részét kopaszon Nem éledle. többé nem nevezlek ki szajhának, mert büdös, dörzsölt nagy ribanc vagy. De utolsó riher, hogy már éppen te hiányoztál az életemből. Mit képzelsz magadról? Ki vagy te, hogy kezd így beszélni velem? Na ez is itt van, megcsalják és lenyeli a bolond. Jól hallottam ezt a tényleg, nekem csak testvérkém. Ha tudnád, hogy várok az alkalomra, hogy megkopasztalak. Az Isten szerelmére! Isten szerelmére, hölgyeim! Tehát mi folyik itt? Hagyják abba! Megsértik a fejbőrüket! Csillapodjanak! Segítek, engedjétek a barátnőmet, bestiák! Csillapodjanak, kérem! Hagyják abba ezt a méltatlan viselkedést! Kicsikém, édesem, jövök, segítek! Már ott is vagyok! Itt vagyok, jól van, nincsen semmi. Megörültél, anya! Te ismered ezt? Jöjjön már, fiatalember! Meg kell fékeznünk ezeket a fúriákat! Ez borzalmas, amit mond a háború! Az alsóadrágom! Meggyaláztak! Nem hallottátok? Kodrodjatok innen! Elmegyünk, bizony. De előbb beszélek Domenech asszonnyal, elmondom, mennyi minden rossz ért minket. Mennyi Nyugodtan szörnyűség. nyújts be neki egy 5 kötetből álló panaszkönyvet, ez még nem változtat a tényen, hogy gonosz bajkeverők vagytok. Igen, torkik vagyunk veletek, semmi keresni valótok itt. Tönés, Számomra méltó libák vagy. Tényleg olyan szemét vagyok! Nem, egy pillanat, nyugodjatok meg, drágáim, nem kell megsértődni. Főleg neked nem kicsim, hát emlékezz vissza, mennyi mindent megtettem, érted? Tartozol nekem, nem gondolod? Az végként ez szerencsétlen, egy szentávóval sem adok többet. Indulás! Gyerünk! De várj, Zseni, édesem, Dehogy nem, menjenek menj csak. el. De meg nem tudod, mit hagytál ki, te idióta, ti is. Gyerünk, Tűnés! 2 ekkora idiótát felfogtátok, hogy mit műveltetek, ti majmok, mi? Most, hogy elmentek, itt maradtunk egy büdös vas nélkül, mikor leszünk kenyeret, hogy mi? Igaza lehet, hogy egy kicsit Igen. túllöttünk a célon, igaz. elszabadultak az indulatok, de akkor is Igen. senkinek nem engedem meg, hogy a saját házamban rám Nem, támadjon. rémesek voltak, kikészítettek. Majd csak szerzünk pénzt valahonnan, Florcsónak igaza van. Florcsónak igaza van? Mi van veled, édesem? Mi történt? Beteg vagy? Nem, Igen, azt mondta, igazán nem, van. semmi, csak jegyezd meg. Ha továbbra is a tűzzel játszol, Azaz. megégeted magad, Flor. Mi van, elfelejtetted a fenyegetéseimet? Óvatosan a fenyegetőzésekkel, nehogy a végén téged érjen valami baj. Világosan beszéltem? Én figyelmeztettelek. De te nem vettél komolyan, Flor. Nem vették komolyan, te tolvaj! Az összes bérlőnk elmenekült? Igen, talán baj. Egy bérlők nélküli ház, rémboldog ház, szép jó napot kívánok önnek! Tessék, mi van a bérlőkkel? Képzelj, elmenekültek, uram! Végre szabadok vagyunk! Mindegy, később majd elmondod, mi történt. Most arra kérlek, állíts össze nekem egy ruhacsomagot, mert nem mehetek haza. Tessék! Elnézést, nem vagyok ura az idegeimnek, de bízom benne, hogy meg tudsz érteni, Frankó. A lányom egyedül utazott el, és fogalmam sincs róla, hogy hol van. De megértem. Biztos vagyok benne, hogy majd meg akar csak éppen látogatni. Nem tudom, miről beszélsz. Mindez nekem is meglepetés. Hát nem fogod fel, hogy kétségbe vagyok esve. Légy szíves, én az apja vagyok. Az édesanyja több ezer kilométerre van innen, és halálra izgulja magát, úgyhogy légy szíves, mondd el az igazat. Mondjak, az az igazság, hogy nem tudom. Komolyan mondom, fogalmam sincs. Ne játsz meg a vagányt, mert Olivia itt van, beszéltem vele. Úgyhogy azonnal mondd meg, hol rejtegeted a lányomat. Nem létezik, ez valami tévedés. Olivia nem lehet Argentínában, ez egyszerűen elképzelhetetlen. Jól nyisd ki a füledet, kisfiam. Neked halvány gőzöd sincs arról, mi mindenre képes egy apa a lányáért, úgyhogy nagyon vigyázz, mert minden lépésedet figyelni fogom. Jó.
Mit keresel itt? Csak el akartam simítani a köztünk lévő gondokat. De már látom, hogy mi az ábra. Nem azért rúgtál ki, mert hazudtam neked, hanem mert itt a szerelmed. Álszent csaló. Várj egy kicsit, várj! Facsa, igen? Hallottad? Mit? Úgy tűnik, hogy Olivia itt van. Evaristo, zseni vagy! A lehető legjobb helyre tetted a táskát, fantasztikus vagy! Mit keresel itt? Még hogy én? Te mit keresel itt? Hát én itt lakom, akkor most kettőnk közül ki a bolond? Na jó, egy szót se többet, elég lesz nekem egy év alatt feldolgozni mindazt, amit Gréta mesélt rólad, Martin. Jó, akkor tudd meg, hogy már ketten szenvedünk a porosz merevség miatt. Gréta egyszerűen nem hagy élni, kiszívja a véremet. Martin, mondd csak, nem gondolod, hogy a lázadásoddal egy kicsit túllőttél a cél? Nem, az ilyesmi nagyon is trendi. Van bennünk egy csomó közös vonás, nem gondolod? Nem, én ugyanis szoktam mosakodni. Nem, én másra gondoltam. Például tudod, milyen ötletem támadt? Szerezzünk egy Boeing 757-est és utazzunk el innen messzire, Ibizára, Dániába, Svédországba, valami jó hűvös helyre, ahol mondjuk nincsenek gondok. Várj, mit is mondtál? Hogy pattanjunk meg innen messzire, csak ketten. Martin, te egy igazi zseni vagy, érted? Zseni vagy, zseni! Na? És tényleg velem jönnél? Hát persze! Hát ez remek. Minek örültek, ha? Elutazunk innen Max-szal, mi ketten. És én Nem, ha akarsz, te is velünk jöhetsz. Gyere, te is, Tomi. Gréta és Roberta. Nem, én nem tudok nélkülük élni. Úgy értem, hogy Jól van, olyan gondoskodom messze arról, hogy mindenki jöhessen, akinek kedve van, ez nem jelentett megoldhatatlan gondot. És az iskola, az osztály, a barátainknak, meg és anyád Kongó. portréja. Srácok, figyeljetek rám. Mindent megkaptok, ami a boldogságotokhoz kell. Ezt megígérem nektek. Már csak abban segítsetek, hogy győzzétek meg Flort. Mert neki is velünk kell jönnie. Jó, el van intézve. Ebből a szörnyűséges bűzből ítélve szinte biztosra veszem, hogy Martin Ucci a közelben van. Gréta, olyan nehéz megérteni, hogy többé nem fogok mosakodni. Soha többé az életben. Jó, elég volt, nem bírom. Herr Graf! Igen, Martin, mars az óhany alá, te meg öltöz fel, Thomas. Igen, uram. Gyerünk. Mi ez a nagy jóság? Történt valami? Mivel sántikálnak maga meg a kismadaraim? Mi ez a nagy titok? Nos, hogy... Igen? Na jó, ígérd meg, hogy nyugodt maradsz, Gréta, és akkor mindent elmesélek. De semmi hazugság, igen? Nem hazudok. El akarok utazni innen Florral, meg a gyerekekkel. Utazni? Igen. És hová? Igen, jó messzire, olyan helyre, ahol mindannyian boldogan élhetünk, és senki sincs, később az ikreket is kivisszük. Tényleg jól értettem. Most álljulljak el, vagy menjen el a józan eszem? Miket beszél? Tudom, hogy őrültségnek tűnik, de egy hang a bensőmben azt mondja, menj el, Max, menj el, ez az egyetlen esélyed, hogy boldogan élhessd az életedet, te is és a többiek is. Mit szólsz hozzá? Hát igen, bennem is van egy hang, ami az zümmögi, hogy nein, nein und nein. Oli! Egy pillanat! Te mit keresel itt? Hát csak zuhanyozni jöttem. Hogyan? Nem jöhetsz a konditerembe, Oli, nem szabad. Most ment el az öreged, és mindent elmesélt Frankónak. Jaj, ne. Rossz ötlet volt tőlem. Jól értettelek? Olivia itt van. Én is ezt kérdeztem tőled. Hová tettük a táblát? Nem tudom, nem lehet, hogy az apja hazudott, mert nem hívott fel se téged, se Valent, Nem, hogy hazudott volna. Totál ki volt borulva és megfenyegetett. De vajon miért jött ide Olivia? Nem tudom. És miért nem szólt nekem? Beszélned kell Frankóval most. Fene vinnél. Nagyon drágák ezek a számítógépre szerelhető webkamerák. Na, egy valami biztos. Ha a tévében látsz valakit, mondjuk egy sztárt, 5 kilóval kevesebbnek tűnik, mint a valóságban, úgyhogy veszek magamnak egy ilyen kamerát, és sokkal csinosabbnak fog mutatni engem. Kit érdekel a hülye kamerád? Láttam a kócos meg Maxot vadul csókolozni egymással, te meg ilyen baromságokkal traktálsz. Légy szíves, ne beszélj így velem, az anyád boldogsága talán nem fontos neked, és torkig vagyok a kócossal, és ki kell iktatni végre az életünkből. És elüldöztétek az én kis zsenimet, és itt maradtam egyetlen vas nélkül. Mit hallok? Mi az, hogy elment az én zsenim? Igen, elment. Az én zsenim. Hogy lehet ez? Úgy, hogy a bolond kislányom meg a kócos minden bérlőnket elüldözte a házból. Foglalkoznak ők azzal, hogy mi lesz, nem mehetünk koldulni. Gyermekem, mondd meg, miért kellett ezt tenned velünk? Mi kezdett hozzá a pucci, minek ütött bele az orrodat? Bonnie. Igen? Elhoztad, amit kértem tőled?
Természetesen. Igen? De óvatosan. Jó. Íme a török himlő. Nagy vagy, apa! Beütött a török mennykő. Mi volt ez? Mi a fenét művelsz? Fogd már meg, jó, nehéz! fogom. Nem mehetek oda hozzá, Fácsa. Azt hiszem, nagyot hibáztam. És mi lesz az apáddal? Oli felhív a mobilodon, és rájön, hogy itt vagy. Már megtette, ezért kapcsoltam ki. Nem tudom, de a szüleim túl nagy nyomás alá helyeznek, gondolkodnom kell. Ha Németországban vagyok, azt érzem, vissza kell jönnöm, ha meg itt vagyok, vissza kell mennem. Fogalmam sincs, mit kezdjek az életemmel, és az is bánt, hogy gondot okozok Figyelj, nekem. hogyha nálam akarsz lakni, Oli, akkor nem gond, ellenkezőleg nagyon örülök neki, de az apád teljesen meg van kergülve, és biztos vagyok benne, hogy a banda minden tagját fel fogja keresni. Ha hozzám is bekopogtat, akkor le fogunk bukni. Jó, még ma elmegyek. Nem, mégy te sehová. Ott maradsz nálam, én meg keresek egy megfelelő búvóhelyet, jó? Nikó, várj már egy pillanatra, állj meg Mi bajod van, mi történt? Beszélnem kell Grétával meg Florral, meg akarom kérdezni, hogy mi van Oliviával. Jó, én maradok és ellenőrzöm, hogy mire lesz szükség. Jó, ne nyissunk még ki. Ha Max erre kért, fogadjunk szót neki, rendben? Nem értelek, magyarázd meg, hogy van ez, mert egyszer utálod, másszor meg szereted. Nem értem, hogy mi van a fejedben. Max... Mi? Ez így helyes, hidd el, ezt kell tenni. Légy szíves, ne nyissuk ki a pubot Max háta mögött. Jó, rendben. Mi ez a sok csomag, fiú? Elutazunk Max-szal. Mi? Illetve a szerelővel, még egy Max-szal. Igen. A szerelővel. Most akartam megkérdezni, hogy nincs-e kedvetek egy kis hajókázáshoz? Nem. Tudod, Flora, az a nagy helyzet, hogy már megkérdezted, és mi boldogan igent mondtunk. Hogy? Már megkérdeztem? Igen. Te jó ég, gyerekek, öregszem. Hát? És ez a rengeteg holmi ahhoz a néhány órás hajókázáshoz kell? Ma délutánra nem túlzás, ez egy Nem, kicsit? Flor, mert soha nem lehet tudni, hogy éppen milyen lesz az idő. Megnéztük a neten is, változékony idő lesz. Azt tanácsolták, mindenki pakoljon be sok ruhát, főként azok, akik vízre szállnak. Ezt tanácsolták? Igen, persze. Pakolj be te is, minél több ruhát. Én elindulok, jó? De még Mozgás. nem indulunk. Megfürödtél? Hála Soha Istennek. többé. A pincében A leszek. pincében? Milyen furcsa ez a gyerek, lemegy a pincébe, én meg mindent elfelejtek. Lehet, hogy ebben a házban mindenkinek Ne bolondult. félj. Gondolj bele, Flor. Hát nem lesz állatira klassz. A vízszerelő, te, Martin, meg én. Egy soha véget nem érő utazáson. Igen, gyönyörű lesz. Az óceán közepén. Szedjük a habokat, jókat, eszünk, iszunk. Elment az eszed. Egyáltalán hogy jut eszedbe ekkora marhaság? Össze-vissza beszélsz ki, mi meg a butaságaitól. Ott lenne a szerelő is, a kedves szerelő. Hogy? Hogy nem felejtettem el a csokis nyalókát, mi lenne velem nélküle. Szia, Tomatito, ízlik a nyalóka. Hogy vagy édesem? Hogy addig se kelljen látni, meg hallani azt, akit sem látni, sem hallani nem akarunk, sőt, a legszívesebben nem is ismernénk. Nem értetted meg a célzást, édesem? Hogy látni sem bírunk, úgyhogy viszlát. Jól van, na, csak tudni szerettem volna, hogy van. Jól vagy? Nagyszerűen érzem magam, kirándulni megyünk, Flor. Jól van, Delfina. Rendben, megyek már. Nézzenek oda, csak úgy besétál ide kopogtatás nélkül, nem baj, ennek a hajókázásnak megvan a haszna. Egy délután legalább nem látjuk a képét. Nem akarom elszalasztani ezt a lehetőséget, Gréta, boldog akarok lenni. Azon kívül a gyerekek is szeretek, nincs Nein, felőlem azt mond, amit akar, akkor sem helyesled ezt az egészet. Lehetetlen, Herr Graf. Ne is akarjon meggyőzni, nem fog sikerülni, ez sürgősen verje ki a fejéből. Pedig nekem van igazam, tudom én, hogy honnan fúj a szél, Gréta. Akárhonnan fúj, maga nem saját magát adja Floricientának. Ha vízvezetőt játszik és úgy menekül el, az nem Ti meg miről boldogság. beszélgettek? Ez annyira aranyos. Hogy került ide? Miért érzem ezt a furcsa szorongást? Ugyanezt érzem, amikor Delfina a gyerekek közelében van. Nem értem, mi van velem? Na, Flor, elkészültél már? Igen, Martin, elkészültem, és őszintén remélem, hogy átesel a hajó korlátja, mert a szagod egyszerűen Miért keverik össze az emberek elviselhetetlen. a szabad gondolkodást az irracionalizmussal? Légy szíves, az utazásra koncentrálj, rendben? De hát te még be sem pakoltál. Mit pakoljak be? Ne értsd bele magad, csak néhány óráról van szó. Flor, úgy pakolj be, hogy mindenre fel kell készülnünk. Esőre, hidegre, hóra, fagyra. Legyen nálad minden 4 évszaknak megfelelő ruházat. Igen, Látod most is rendben. milyen szeszélyes az időjárás, de ezt már mondtam. Fejezd be a pakolást, kérlek. Igen, rendben, már is befejezem, hogy ne Siess. fejezném be, hisz nem sokára viszont láthatom azt a kedves drága Julio Manzanares urat. Csodálatos, gyönyörű szemét, az érzéki ajkait, azt a... Szabad lesz? Segundo, Igen. mi áradban? Nos, én csak kíváncsi voltam, hogy Max elmondta neked az igazat. Nem, de nem is mondhatta el, ugyanis nem találkoztam vele, és nagyon úgy tűnik, hogy messzire utazott.
A szerelő nem mondott neked semmit? Elnézést, de nem hiszem, hogy köze van ahhoz, amit én a szerelővel tárgyalok. Igen, de abban maradtunk, hogy elmondja neked az igazat. igazat. Elmondta, hogy nem volt mindig szegény. Valamikor nagy lábon élt, de hát már elnézést. A szegénység csak nem bűn. Még mindig szédít, egyszerűen meg vagyok döbbenve. Sajnálom, hogy nekem kell elmondani, de ez a szerelő, akiről azt hiszed, hogy szerelő, nem szerelő. Tudod, ki ez a szerelő? Ő Max. Ha hiszed, hanem ő Max. Tessék? Miket mond itt nekem? Azt mondom, hogy a szerelőd nem más, mint maga Maximo Megvan, titokban megittem a likőrkészletét. Nem ittam egy kortyot sem, és meg ő Maximo. Hogy nem Maximo? Két különböző emberről beszélünk. A szerelő kedves, aranyos, szeretetre méltó, őszinte uruguayi fickó, Maximo meg egy álnok csaló. Miért vagy ennyire biztos ebben, Florencia? Már elnézést. Belelátok az emberek szívébe, és mert tudom, hogy a szerelő nem hazudik nekem. Nem, ez a válaszom. Most hatalmasat tévedsz. Én figyelmeztetelek, egyszer még megköszönöd. Nem. Tudja, mit köszönnék meg, ha elmenne, mert nem kedvelem az olyanokat, akik ártatlan embereket feketítenek be a hátuk mögött, úgyhogy kérem, hagyja el a szobámat. Te jó ég, nem hiszem el. Ez is úgy hazudik, mint a könyvből olvasná. Megint ez az érzés. Mi lehet ez? Hallgassatok meg, hogy magyarázzanak meg! Hallgassatok meg az Isten szerelmére! Vagy vitatkoznak tisztességesen, vagy mindenki fogja be a csőrét! Én csak annyit mondtam, hogy ha megkapjátok a pénzt, eltölthetnénk egy kellemes délután. Mi van ebben olyan rossz, srácok? Nem! Ki akarod használni Flor helyzetét, hogy nyugodtan játszhassd a piszkos játékaidat? Tudjátok, hogy ez nem így van, Flort szeretem a világon a legjobban. Megpróbálom a lehető legjobban rendezni a helyzetet, mint egy idősebb testvér. Igen. A testvérem árnyékába se érsz, Max. Figyeljetek, srácok, szeretném, ha elhinnétek, hogy most őszinte vagyok. Az a tervem, hogy újra egyesítem a családot, de távol innen. Maximo, ránk ne számíts, felejtsd el! Gyerünk! Gréta! Ja! Kirándulunk egy kicsit a srácokkal, meg a szerelővel. Nem tetszik nekem, hogy Delfina a fiúkra néz. Mondd csak, boldogulsz egyedül? Azt hiszem, jó akkor itt hagyhatlak? Ja. Gréta, láttad, hogy milyen boldog volt? Ja, és azt is láttam, hogy nagyon aggódik szegény lány. Nézze, ha a kicsikém is egyetértettek, akkor segítek. Jól van. Tessék, tegye el, vegyen belőle valami finomat a gyerekeknek, és ne merje megbántani Floricientát, mert akkor baj lesz, igen? Köszönöm. Ne! Köszönöm. Szeretnék beletúrni abba a gyönyörű szép hajadba. Égek a vágytól, hogy lássalak. Titkos szerető hódolód, romantika. Vajon írt nekem az én kis feketém? Milyen izgalmas ez az internet, ki hitte volna. Imádom. Egy új levél? Titkos szerető hódoló, na hát. Milyen szenvedélyes. Egy kicsit analfabéta szegénykém, de hogy is hívják? A neve Romantika. Romantika? Milyen érdekes, rövid családnév. Jól van, kicsikéim, remélem jól fogjuk érezni magunkat a hajón, amit valaki kölcsön adott az én kis szerelőmnek, ha tudnátok, milyen boldog vagyok. Remélem, ágy is van, ahol lepihenhetek. Úgy értem, ha valaki rosszul lesz, nem árt lefeküdni. Jó, csak úgy eszembe jutott. Csak rövid időre megyünk, nem kell ott aludnod, hazajövünk. Nem, hosszú utazás lesz, nagyon Nehogy, hosszú. még sötétedés előtt itthon leszünk, ezt megígérem, úgyhogy nyugodjatok meg, Floricienta, rendben? nézd csak, készítettem nektek néhány szendvicset az útra, tettem bele virslit is, légy szíves, figyelj oda és etesd meg a gyerekeket, Na ha hát, megéheznek. köszönjük, Gréta, de tudod, mit itthon majd megesszük, csak rövid időre megyünk el, szippantunk egy kis friss levegőt, itt a kis bestia túlnyugodt, nem tetszik ez nekem? Na, minden rendben, látom, elmentek. Ott állj meg, mit érdekel ez téged? Ne közelíts hozzájuk, mert tönkretesztek. Te milyen durva tudsz lenni, kis kócos. Talán nem nézhetem meg, hogy jól vannak a gyerekek. Minden rendben van, gyerekek? Igen. Tomászító, te is jól vagy? Nem viszkett a nyakadon semmi? Nem, nagyszerűen érzem magam. Biztos vagy benne? Nem érzed úgy, mintha viszketne a bőröd? biztos benne, hallgass már el, gyerünk, srácok! Annyira szeretlek. Jaj, kicsikém, vigyázz magadra nagyon kérlek szépen, jó? Te is, Gréta. Várjál már, gyere te is, Floricienta, hadd öleljelek meg még egyszer, édesem, gyere ide, öreg Gréta karjaiba.
Vigyázz magadra és a kicsikéimre. A szívem tele van szomorúsággal és fájdalommal, és olyan nehéz, mint a szikla, de nem baj, ne is törődj vele. A szavak úgysem fognak kijönni, nem tudom kimondani, mert te voltál az aranycsillagom az életemben. Jó van már. Köszönöm, gyerünk gyerekek, indulnunk kell. Nem sokára viszont látjuk egymást, néhány óra az egész. Kicsi Martin úrfi, nagyon szeretlek téged. Tudom, hogy a család összes felnőttét utálod, férfit, nőtt, mindenkit, aki szuszog, de neked tudnod kell. Grétás sokat zsörtölődik veled, de szeret téged mindenen és mindenen keresztül, és azt akarja, hogy nagyon boldog, és érett, komoly felnőtt férfi legyél, érted? Bocsáss meg, ha rosszul viselkedtem veled. Nem akartalak megbántani. Fiúk, elkésünk, gyertek már! Legyen, amit Isten akar. Idióta Bonilla, megfojtam ez a barom állat. Nem hiszem el, mindenem viszket. Jaj, a főbe valóm. A rohadt kis törpéknek veszek, nincs semmi bajuk, én meg viszketek. Jaj, de viszket! Halló! Max! Delphi, csak üdvözölni akartalak, itt vagyok Krikoragamban. Annyira hiányzol, édesem. Igen, te is, nagyon. Figyelj, az a helyzet, hogy rengeteg elintézni valóbakat, lehetséges, hogy néhány nappal tovább maradok. Értem, szerelmem, de nem tudom, hogy hogyan fogom túlélni. Ugyan már nem lesz semmi baj, kimirad. Igen, drágám, de ha egyszer szörnyen hiányzol. Igen, értem, nézd, amint tehetem, hazautazom, de most le kell tennem, rendkívül fontos találkozóra sietek, úgyhogy... Delphi, figyelj rám! El akartam mondani neked, hogy nagyon tisztellek, számomra te egy nagyszerű nő vagy. Aranyat érsz. Soha nem foglak elfelejteni. Mintha egy kis bűntudat lett volna a hangjában. Mintha elköszönt volna. És a kócos? Tényleg a kócos elment innen a kis taknyosokkal együtt. Csomagokkal, meg minden. Azonnal meg kell állítanom! Figyelj, minél előbb meg kell nyitnunk az edzőtermet és a pubot. Ennél jobb ötletem nincs. Mit tudom én, beszélünk egy bíróval, felhívjuk a tévét, majd kitaláljuk. Nem hallgatunk Maxra. Végül is miért kéne rá hallgatnunk? Egyszer következetes lennél? Nem, nyugi, én már eldöntöttem. Max nincs. Na jó, felhívom az egyik haveromat, és megkérdezem, hogy lakhatsz nála. Biztos, hogy igent mond. Aztán rendszeresen felhívlak, hogy megtudjam, hogy érzed magad. Jó van, köszönöm szépen, Facsa, tényleg, nagyon köszönöm, de szörnyen érzem magam a bőrömben, és nem szeretnélek ebbe belekeverni. Oli, nekem jó érzés, hogy megbízol bennem. Hogy akarja ezt Max megoldani Florral? Hogy fogja? Nem szóltunk Flornak. El kell mondanunk neki. Várjál már, nyugodj meg egy kicsit. Folyamatosan megcsalta Flort. Mit képzel ez a fickó magáról? Minden esetre én mégis azt hiszem, hogy el kell mondanod Frankónak. Nem tudom, hogy mennyi ideig tudsz nem akarom, hogy meglásson, főleg most nem. Amikor egy új kapcsolat elején van, nem szeretnék bekavarni neki. Hasonló helyzetben Flor elmondaná nekem ezt tudni. Frankó! Gyere már! Nyugodni egy pillanatra, az Isten szerelmére, kérlek! Te! És meghallotta. Ó, Istenem, köszönöm, hogy meghallotta. Facsa! És menjetek már! Csajra vagyok! Már itt is vagyunk, megérkeztünk. Igen, és remélem, hogy a szerelő úrnak sikerült megtalálnia néhány odút, és elzárni az özönvizet. Igen, minden el van intézve, az oduk, a vezeték, minden a lehetőleg nagyobb rendben. Igen. Majd később megbeszélitek, szálljunk el, jó, rendben, segítek vinni a csomagot. Kékig. A dióm. Maga az, a kis keselyű Maximo. Quizá tu despedida, las lágrimas saladas mojaban mis mejillas, mi carita empapada, los sueños. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette.